A harsányi horgásztó a Bükk déli lejtőinek ölelésében helyezkedik el Miskolctól alig 10 kilométerre. A 3 tóból álló egymáshoz képest láncszerűen elhelyezkedő völgyzárógátas tavak közül jelenleg 2 tó áll a horgászok rendelkezésére, míg a völgy legfelső tava a folyamatos halutánpótlást hivatott ellátni. A parti zónát sás, néhol nád, illetve gyékény borítja. A tó halállományát főként a békés halak alkotják, azonban jelentős a csuka, süllő és a szürkeharcsa állomány is. A pontyok átlagsúlya 2,5–3 kg közötti, és számos alkalommal fogtak már itt 20 kg fölötti pontyokat is, ami egy bojlis horgászverseny előtt meglehetősen jól hangzik. Stábunk testközelből megfigyelhette az SBS Szico Team csapatának versenyzését, akik vállalták, hogy a kiélezett helyzet közepette operatőrünk ott lábatlankodjon horgászhelyükön, és megörökítse taktikai húzásaikat és horgászpraktikáikat. Az sohasem derül ki, hogy hány ponttyal fogtak volna többet, vagy épp kevesebbet, ha nem vagyunk ott mellettük, mégis nekünk az a meggyőződésünk, néhány szerepelni vágyó hal kizárólag a kamera közelsége miatt választotta őket. A Pecamánia Roadshow 2013. augusztus 21-e és 25-e közötti 100 órás versenyén 20 kiváló technikával és taktikával felszerelt bojlis csapat vágott neki a versenynek. A szervezők és a tógazda mindent megtettek, hogy magas színvonalú, tartalmas megmérettetés várja a horgászokat, innentől már minden rajtuk, a taktikájukon és persze a tó halain múlt. A profizmus mellett persze nem elhanyagolható tényező az a bizonyos szerencsefaktor sem. A horgászhelyek kisorsolásánál már is befolyásoló tényező volt Fortuna keze. Mivel először horgászunk itt, annyira nem ismerjük a helyeket, csak ugye a horgászok reakcióit tudjuk levenni. Hát azokból ugye nem volt olyan nagyon nagy szomorúság, úgyhogy olyan nagyon-nagyon jó helyet nem húzhattunk, de nem is nagyon örültek túlzottan, úgyhogy szerintem ez egy ilyen középkategóriás hely lehet. A csapatok elfoglalták a kisorsolt állásaikat, az SBS Szico Team a tó délnyugati helyén verte fel a táborát. A verseny kezdetekor kissé borús az időjárás, és 23 fokot mérhettünk. A páratartalom 67%, a légnyomás változás stagnál, 1012-es értéket mutat. Az egyik legjobb meló. A helyszín nagyszerű, az időjárás kielégítő, úgyhogy most már csak egy kis versenygés és jó néhány méretes ponty hiányzik. Az SBS Szico Team berendezte a terepet a maratoni horgászathoz. Hamarosan kiderül, hogy mit is jelent egy ministég, és előkerült egy gigantikus csúzli is. Lehet, hogy még a fácánok sincsenek biztonságban a verseny alatt? Na lássuk, milyen taktikával indul neki Zoli, András és Gyuri ennek a nem mindennapi versenynek. Hát a sorsolás után az egyik legfontosabb dolog az, hogy hova is fogunk etetni, kiválasztani és lebójázni a helyet. Ezen a versenyen lehetőség van arra, hogy csónakkal bemenjünk, és kiválasztjuk a helyet, lebójázzunk, de etetni már csak partról lehet. Be fogunk menni most oda, ahova lebójáztunk, de egy pár szót engedjetek meg, hogy miért is ide helyeztük a bóját. Köztudottan ugye azokból a hírekből, amit eddig hallottunk, meg barátoktól, ismerősöktől, ugye mindig érdemes kutakodni a verseny előtt, amiket tőlük hallottunk, arra az információra támaszkodva, azt a technikát választottuk, hogy minél nagyobb távolságot próbáljunk elérni. Ugye társam Andris éppen azért próbálkozik most, ugye, hogy melyik az a távolság, amit el tudunk érni, mert szinte kizárólag minden versenyen a halak első lépésben behúzódnak a tó közepére, és aki nagyobb távolságra tud horgászni, annak van nagyobb esélye. De ugye azért itt figyelembe kell venni azt is, hogy szembeszél is lehet, akár PVA-t is kell használni, és ezek mind hátráltató tényezők, hogy egy kis előnyt szerezzünk, amit nem tilt a szabály, és sehol nincs ez kikötve és nem okoz problémát. Hogy az előbb láthattátok, ugye a társam Andris pont egy stégről, egy házilag barkácsolt stégről dob, ami azért nagyon fontos, mert az, hogy így meg van magasítva, eleve magasabb a part nekünk, plusz még ugye rajta van ez a stég, ez biztos vagyok benne, hogy egy 5-8 métert számít. És azért helyeztük ide balrább inkább a bóját, mert ott van a több hal, mondjuk úgy az információk alapján. Még egy fontos dolog,
az pedig az, hogy ugye több bóját is el lehetne helyezni, de mi egy bóját helyeztünk el, ennek egyetlen egy fő oka van. Nem ez az általános, és nem ezt szoktuk általában csinálni, de egy olyan speciális helyzet alakult itt ki az etetéssel kapcsolatban, hogy mivel kicsit oxigénhiányos a víz és félti a tógazda halakat, ezért új szabályokat vezettek be, limitálva van az etetés. Mivel limitálva van, ez azt jelenti, hogy maximálisan 30 kg metodmixet lehet használni, 20 kg magot, ami le van már főzve, és 20 kg pelletet, és 50 kg boili maximum. A nagy távok behorgászásához tehát rendelkezésre áll egy plusz stég, egy nagy etetőcsúzli és az a sok-sok dobott kilométer, ami az igazi rutint jelenti. Aló! Megtaláltátok a túlparton a végszerelékünket? Minden kezdet nehéz, mondhatnánk, de most nem úgy tűnik. Borul a papírforma, mert csapatunknak még etetni sem nagyon volt ideje. Én mondtam, hogy a pontjaink szeretnek fürödni a népszerűségben. Szerintem a kamerára jönnek. A negyedik bot még nincs is a helyén, de már megvolt az első kapásunk, ez jó kezdetnek tűnik. Andi, mi volt a csali? M1-es boili bepasztázva, M1-es pasztával. Így kell egy versenyt elkezdeni. Nagyon beindult az SBS Szico Team. 10 fölötti, nem is lehetne jobb kezdést elképzelni. Sorra jöttek a szebbnél szebb fogások, köztük egy igazi gyöngyszem, amely sokáig versenyben volt a legnagyobb hal címért, 25 kg 85 dekával. Az első napot jól kezdte, majd jól is folytatta az SBS Szico Team. Lássuk, mi történt az első 24 órában, és hallgassunk bele, hogy milyen taktikát választ a csapat, hogy a verseny végéig az élbolyban horgásszanak. A 24. óra végén 241,9 kg-mal vezeti a versenyt az SBS Szico Team. A második helyezett a Tizo Carp Team 214,9 kg-mal, a dobogó harmadik fokán jelen pillanatban az ózdi pontykalózok állnak 189 kg hallal. Akkor fogjuk azt beszéljük meg, hogy mit csináljunk, ugye két lehetőség van. Az egyik az, hogy most itt az elején inkább verjük be a nagyobb mennyiséget a meglévő etetőanyagunknak, vagy inkább osszuk el, és akkor folyamatosan kisebb gombócokkal letetgetve próbáljuk megtartani a halat, bár ekkora mennyiségű halat nehéz megtartani. Szerintetek mi legyen, mit csináljunk? Hát szerintem mindenképpen kicsit többet kellene etetni. Etessünk egy kicsit többet gombócból. Próbáljunk meg egy kicsit messzebbre dobni, meg a csalikat egy kicsit könnyítsük ki. Az etetésben annyit kell, azt beszéljük meg azért, hogy ha most beetetjük a nagyobb mennyiséget, akkor benne van a pakliban, hogy a végére elfogy. Azt, hogy csináljunk kisebb gombócot, rakjunk bele több boilit. A boiliból még azért nem használtunk el igen, abban nem használtunk nagy mennyiséget. Próbáljuk meg azt, rakunk bele több boilit, kisebb gombócot, és akkor gyakrabban, sűrűbben etetjük azt a pár gombóc mennyiséget. Jó. Muszáj egy kicsit jobban csápoljuk a vizet, hogy könnyítsük ki el. Könnyítsük a csalit. És mivel könnyítsük ki? Hát egy kis pop-up-pal. Kis pop-up-pal? Fluoropop-upokkal pakoljuk meg, próbáljuk meg azt, és akkor bepasztázva. Próbáljuk meg a méretét csökkenteni. Megpróbáljuk azt is, legalább az egyik boton mindenképpen, igen, csak nehogy megint a DV-re jöjjenek rá. Hát annyi, amit észrevettünk, igen, hogy hogyha édes csalit rakunk fel, akkor hamarabb elhúzza a DV, de hát ha megpróbáljuk mondjuk egy squiddel megkupakolni, az biztos, hogy a DV-re arra nem ugrál, és akkor azzal nézzük lehet. meg a kisebb csalit is, meg a sima könnyítést is. Úgy tűnik, a taktika bevált. A frissítésnek köszönhetően ismét megindultak a halak, munkát adva a csapatnak. De mire lesz ez vajon elég? Érdekes, egy picit megindult a szél, meg befrissítettünk, és mindjárt itt az első kapás. De reméljük, hogy ez így fog folytatódni, és újra feléledünk. A verseny 33. órájában a Tizo Carp Team vezet 392 kg-mal. A második helyen az ózdi pontykalózok tanyáznak 370 kg-mal, míg a harmadik helyen 352 kg-mal az SBS Szico Team áll. 18-42.
csapattársaimmal amellett a taktika mellett döntöttünk, hogy egy nagyobb etetést próbálunk eszközölni, amit meg is tettünk, nagyon sok gombócot beszórtunk, boiliból is nagyobb mennyiséget, és ugye most ennek éjszaka kellene meg lenni az eredményének. Tegnap este éjfélre 3 halnál jártunk, ahhoz képest most még nincs, ugye nem telt el az éjfél, de már 2 halunk van, igaz, hogy ezek egy kicsit kisebbek, de azért bízom benne, hogy előbb-utóbb be fog érni az etetésünk, be fog érni a csallink, és jelentkezni fognak a kapásszámokban azok a csalli minőségben való különbségek, ami általában a mi csalliainkat megilleti. Nehéz etetést, azaz ilyen katapult, vagy szpomb, vagy parittyát csak és kizárólag a nappali órákban reggel 7-től este 7-ig lehet használni. Ebből adódóan evidensen este 7 órától már csak ilyen könnyű etetés lehet használni, amilyen csúzli, dobócsőben kimerülne, mivel ilyen 130-140 méter körüli távolságot horgászunk meg, mert ugye, hogy minél nagyobb távolságot elérjünk, ugye, hogy bent vannak a halak, ezt már nagyon jól tudtuk az elején is. Ezért itt egyedül egy dolog jöhet szóba, méghozzá az a dobócsövezés, mint ahogy láttátok az előbb is, hogy csöveztem, azzal próbálom éjszaka is itt tartani a halat, vagy legalábbis ide csábítani, mert azt lehet látni, hogy a hanghatásra reagálnak, tehát nagyon sok esetben nem feltétlenül mindig az a jelentőség a golyónak, ugye, hogy az meg is egye a halat, hanem meg is egye a hal, persze ez is fontos, de egy másodlagos szerepe pedig az a hanghatás, amivel ide lehet csábítani az etetéshez. Ilyen 24-es golyókkal, mint amit itt láttok a kezembe, ilyen nagyobb méretű, ezek mind oldódóak, és akkor ezzel próbálunk folyamatosan ilyen 2 óránként, vagy 1 óránként, vagy a kapás számtól függően, hogyha több kapás van, akkor még gyakrabban etetni. Tovább pörögtek a horgászat órái, derekasan dolgoztak az SBS horgászai, de a hírek szerint az élboly csapatai sem tétlenkedtek. Közel 2 napnyi horgászat után rengeteg nagy és izgalmas fogáson vagyunk túl, és úgy tűnik, hogy a verseny izgalmai még csak ezután fognak fokozódni. A 46. óra után az SBS Szigo Team a második helyre lépett előre. Az ózdi pontykalózok 459 kg halat zsákmányoltak, 417 kg-mal második az SBS Szigo Team, és a Tizo Carp Team mindössze 30 kg-mal lemaradva 387 kg-mal áll a harmadik helyen. Az etetőanyag bekeverését a likvidekkel szoktam kezdeni. Hopp, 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 hopp. Csinálj. Akkor először a kapás. A másik folyadék, amit használok hozzá, az úgy ismerik a köznyelben, hogy melasz. Ehhez még egy fűszeres likvidet adok, és ehhez körülbelül ugyanannyi vizet adok a tóvízéből, amennyi likvidet hozzáadtam. És ezt jól összekeverem, miután jól elkeveredett, hozzáadom a magvakat. Mi most itt jelen pillanatban 4 féle magot használunk, az egyik a repce, ezt forrázni szoktuk, ezt előre is leszoktuk fagyasztani. Ez azért fontos, hogy egy hűtőtáskába hozzuk el, kicsit körülményes, de hogyha viszont mikor meleg van, és kint hagyjuk a napon, akkor megecetesedik, megsavanyodik, és az nem minden esetben működik jól. A másik egy kis tigrismogyoró, ezt főzni szoktuk, de ezt szintúgy ezt is levágom a somvárba és lefagyasztok, ebből is adok egy kicsit hozzá. Akkor amit én még nagyon szeretek, az a kender, amit szintén főzünk, és ennek az a különlegesség, hogy addig kell főzni, hogyha közelebbről megnézitek, hogy kipattanjanak a kis csirák, a kis fehér csirák. Amikor kipattan, akkor tökéletes. És ezt imádják a halak is,
Én is nagyon szeretem, mert nagyon sok halat fogtam vele. És van még előfőzött kukoricánk, amit lágyra főzünk, tehát nem szeretjük azért nagyon kemény kukoricát. Egyébként is az nehezen emészthető a halnak, főleg egy ilyen 5 napos versenyen, ami nehezen emészthető. Itt pont az a lényege, hogy a halat tulajdonképpen az emésztését beindítsuk, és minél gyorsabban emészen, mert minél gyorsabban megy át rajta a beetetett anyag, amit megeszik, annál hamarabb fog még egyszer jönni táplálkozni, és annál könnyebben lehet megfogni. Megvannak ugye a magvak benne, ezután a következő adalékanyag a pelletek. Ez a fűszeres pellet, ebből rakok hozzá egy kicsit. A másik pedig a halas pellet, pedig ilyen aprót, hogy könnyen össze lehessen gombócolni, mert a nagyszeműnek az a hátránya, hogy ugye nem lehet összegombócolni. A gombócból ki fog állni, akkor nem jó bedobni. Ezt is elkeverem. Hagyom egy picit, hogy ugye a pelletek megszívják magukat ezzel a likviddel, amiben én úgy gondolom, hogy még nagyobb csalogató hatást érhetünk el vele a halak számára. És tulajdonképpen ezután már nincs más, mint hozzáadni a Method Mixet. A Method Mixet ugye azt ilyen 10 kilós vödrökbe hoztuk. 3 darab ilyen 10 kilóssal van, 2-t már elhasználtunk, ez a harmadik, hogy már nagyon a végén vagyunk. És akkor ebből teszek hozzá. Ez egy halas jellegű keverék, magas hallisztartalommal, előemésztett hallisztartalommal, vannak benne kis apró szemcsék, amelyek lifteznek a vízben, és így a víz közt lévő halakat is le tudjuk húzni. És még mutatok nektek egy kis apróságot, milyen taktikát találtunk ki, ami nincsen tiltva sehol, és senki nem mondja azt, hogy ezt nem lehet alkalmazni. Hogy kicsit megnöveljük a terjedelmét az etetőanyagnak. A hátam mögött, ha látjátok, ez ilyen löszfal van, és abból a löszfalból fogunk összedni egy kis port, és azt fogjuk hozzáadni, hogy ugye ilyen agyagosabb lesz, és azzal tudjuk növelni a térfogatát. Ugyanezt teszik, ugye ugyanerről az ajzatról lesznek a halak, tehát nekik ez nem lesz idegen, nem fog okozni problémát. Nehezebb lesz a gombóc, messzebbre fogjuk tudni bejuttatni, plusz nagyobb terjedelmű lesz, és ugyanúgy az a likvid, ami a csalogató hatást adja, azt ugyanúgy meg fogják tudni kapni, meg fogják tudni enni, és megtalálják a halak. Úgyhogy ez egy olyan apró trükk, amit nem nagyon szoktak elárulni, de most ugye ehhez a helyzethez alkalmazkodva ezzel is egy kis pluszt tudunk eszközölni. És ezután már egy feladat van, hogy ezt úgy keverjük el, hogy megfelelő állaga legyen, amit utána könnyedén össze tudunk gyúrni, és lehet gombócozni. Gondolom, hogy most már optimális, amit leellenőrzök. Igen, most már ez egy tökéletes. Ugye össze lehet nyomni, hogyha nagyon akarjuk, persze, de ennek az az előnye, hogy ez már ugye nedvesebb egy kicsit, és ez jobban bont a vízben, könnyebben szétesik, és bár így a kamerában nehéz átadni, de elég komoly súlya van a gombócnak, ami azért hatalmas előny, mert ez 140 méterre, akkor a gombóc ez be fog menni. A fogást mérő szervezők éjszaka érkeztek, és reggelre elkészült az új mérlegelőlap, hogy lássuk is, hányadán állunk a verseny 59. órájában. A Szico Team 642 kg-mal a harmadik, a Tiso Carp Team 661 kg-mal második, az Ózdi Pontykalózok pedig 671 kg-mal vezetnek.
A verseny krónikájához még hozzátartozik, hogy a Halzóna Carp Team közel 27 kg-os pontyot fogott, ezzel megelőzte az SBS Szico Teamet a legnagyobb hal kategóriában. Nagyon izgalmasan alakulnak az események, én már kíváncsi vagyok, ki nyeri ezt az őrült versenyfutást. Sok horgász úgy tartja, hogy a fogás sikere mindössze 30 centiben rejlik, az utolsó 30 centiben, azaz a végszerelékben. Lássuk, hogy az SBS Szico Team milyen megoldást választ erre a kiemelten fontos területre. Sziasztok! Akkor Zoli kérésére szeretném bemutatni nektek az általunk használt végszereléket. Azt tudni kell a végszerelékekkel kapcsolatban, hogy sajnos nekem a mániám az, hogy akármilyen horogelőke vagy horog megjelenik a piacon. Én mindegyikből vásárolok mintának valót. Horog és horogelőke tesztelése alapján született meg a legbeváltabb horogelőkénk, ami egy bevonatos horogelőke, egy kagylóálló, aminek megvan az az előnye is, hogy nem tekeredik fel dobás közben, és mikor bedobjuk, akkor teljesen lefekszik az aljára, ami óriási előny a halak fogásának szempontjából. Szeretném nektek bemutatni ennek a horogelőkének a süllyedését. Tetszés szerint itt levágok egy darabot valamelyik horogelőkéből, amit már korábban teszteltem. Ha ezt beletesszük a vízbe, bevizezzük, ez akármit csinálok vele, fennmarad a víz tetején. Ezzel szemben az általunk használt horogelőkéből levágok egy darabot, és bevizezem, azonnal lemegy az aljára, mint ahogy lehet is látni, és teljesen le is fekszik az aljára. Az általam tesztelt horgoknak a problémái vagy az, hogy nagyon hamar kiegyenesednek a horgok, vagy az, hogy fogunk vele 2-3 darab halat, és le kell cserélni a horgot, mert kimegy a hegye. Ez a horog pedig, amit használunk, ez végre egy olyan horog, hogy akár 20-30 darab hal fogása után sem megy ki a hegye a horognak, és kizárólag akkor történhet vele ilyen, hogy kiegyenesedik, hogyha akadóba behúzzuk, de hal fogásával kapcsolatban ilyen problémák még soha nem fordultak elő. Most pedig összeállítanánk a végszerelékünket. Hát először is kötök a végére egy hurkot, felfűzöm a boilit, a stoppert a helyére teszem, levágok egy tetszőleges hozt a horogelőkéből, és én ilyenkor szoktam beállítani a hajszálelőke hosszát. Általában egy ilyen 18-as boilit a horogtól 2 mm-re szoktam beállítani, egy oldódó boilit. Ezt a kötést nevezik csomó nélküli kötésnek is, de én a biztonság szempontjából szoktam rátenni egy hurkot, hogy nehogy elmozduljon a kötés. Amennyiben kagylós horgászhelyen vagyunk, úgy a bevonatot a horogtól csak 2-3 centire távolítom el. Ilyen esetben, ahol nincs kagylópad, teljesen lehúzzuk a bevonatot, és a horogkötéssel félig készen vagyunk. Ilyenkor a quick change-hez használt gumit felfűzzöm a horogelőkére, már előre, beállítom a horogelőke végleges hosszát, ami jelen pillanatban olyan 14-15 centi. Ez a 14-15 centis horogelőke nem okoz problémát az óriási dobásoknál, akár 140 méterre is bedobhatjuk úgy a felelékünket, hogy nem fog felakadni. Végére teszünk egy sima hurkot, és készen van a végszerelékünk. Ilyen izgalmas versenyt kívánunk minden horgásznak és versenyszervezőnek.
Elérkeztünk a verseny 80. órájához. Lássuk, hogy az utolsó etap előtt hogy állnak a csapatok, és kinek van a legnagyobb esélye megnyerni ezt a tényleg nem mindennapi versenyt. Újabb fordulat történt, ami már nem is meglepő. Az első 3 helyezett fej-fej mellett haladva cserélgeti a pozíciókat. A verseny utolsó nyilvános mérésénél az ózdi pontykalózok a 3. helyen állnak egy híján 700 kg-mal. Az SBS Szico Team 727 kg-mal a második és 751 kg-mal vezeti a versenyt a Tiso Carp Team. Hamarosan az utolsó versenynapra virradt, és már csak órák kérdése, hogy eldőljön, ki nyeri meg a Pecamania Roadshow augusztusi harsányi állomását. A horgászok nagyon erős teljesítményen vannak túl, és még vár rájuk 20 óra taktikai küzdelem és türelemjáték. Vajon ki lesz az első? Kinek kedvez a szerencse a végjátékban? Megszólalt a dudaszó, ugye ez azt jelentette, hogy vége van a versenynek, lefújták a versenyt. Ugye az utolsó 12 órában már nem hoznak papírt, nagyon nagy meglepetéssel várjuk, hogy mi lesz a végeredmény. Egy biztos nagyon-nagyon szoros, mind a 3 csapat nagyon-nagyon jól szerepelt, nagyon szép eredményt ért el. Az, hogy ki lesz az első, második vagy harmadik, ez már szerintem inkább a szerencsén múlott, mint a tudáson. És eljött a várva várt pillanat, az eredményhirdetés, ahol minden kiderül. Szép verseny volt, férfias küzdelem, ahol 3 csapat kiemelkedett a mezőnyből, de a 100 órát végig dolgozó mezőny minden tagja elismerést érdemel. A legnagyobb haldíját a Halzónak Carp Team vihette haza, 26 kg 77 dekagrammos fogással. A verseny bronzérmese, akiket sokszor annyira fárasztottunk a kérdéseinkkel, mint ők a verseny második legnagyobb pontját, szóval a verseny 3. helyezettje az SBS Szico Team 853 kg-mal. Második helyen az éllovas 3-as nagy versenyzői, a Tiso Carp Team 870 kg-mal, míg a győztes a Pecamania Roadshow harsányi állomásának aranyérmese, az ózdi pontykalózok 934 kg-mal. Óriási verseny volt nem várt izgalmakkal. 5,5 tonna súlyú összfogással 576 halat sikerült vendégül látni a parton, és 9,6 kg-os átlagsúlyt jegyezhettünk fel a verseny statisztikái közé. Köszönjük a figyelmet a nézőknek, a felejthetetlen versenyt a szervezőknek és a versenyzőknek.